Love is love. Így hangzik az LMBTQ szervezetek egyik jelszava. Jelent ez egyáltalán bármit? Pont ez a lényeg, hogy nem. A szlogen szerint a szeretet egy mindent igazoló érzelmi kapcsolat. Komolyan, elég pusztán azt mondanunk valamire, hogy ez a szeretet, és akkor az azzá is válik. Nos, amióta világ a világ, ezt sose gondolták így. Az ókorban Arisztotelész például az érzelmeknek legfeljebb másodlagos szerepet szánt. A téma kapcsán azt írta, hogy a szeretet elsősorban egy szándék, amelyben a másiknak a legjavát kívánom, és ezért teszek is. Ennek alapfeltétele, hogy én magam is erényes életet élek. Bár nem vetette el az érzelmek szerepét, mégis úgy vélte, hogy az érzelmek az instabilitásuk miatt önmagukban nem kiszámíthatóak. A zsidó-keresztény hagyomány részben ezt a nézetet vitte tovább, és szintén az érzelmeknél szilárdabb alapra helyezte a szeretetet. A mózesi 10 parancsolat alapján Jézus is azt tanította, hogy a legfőbb parancsolat, hogy szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből. Valamint azt, hogy szeresd fele barátodat, mint magadat. Érzést parancsolni már pedig nem lehet, csak olyas valamit, amiről dönteni tudunk. Ahogy 16. Benedek pápa is mondta, a szeretet nem csak egy érzés, ugyanis az érzések jönnek és mennek. A szeretet lényegi tartalma egymáshoz hasonlóvá válni, ami az akarás és a gondolkodás közösségéhez vezet. A keresztény hagyományból tehát az következik, hogy a szeretet akarati döntés, ami elköteleződéssel jár. Ezt egészíthetik ki az érzelmek. Mindez dominálta a szeretetről alkotott képet egészen a romantikáig. A romantika volt az, amely mélyen átformálta a szeretet fogalmát a közgondolkodásban. Az érzések elsőségét hirdette, s így született meg a szerelemre alapozott házasság ideája is. Innentől kezdve a szeretet már nem két ember egységéről, hanem az egyén igényeiről kezdett szólni. De miért lenne ez probléma? Természetesen a szerelemmel a házasságban nemhogy nincs gond, a zsidó-keresztény világkép is ezt tartja ideálisnak. Viszont ha a szeretet pusztán érzelem, az végzetes következményekhez vezet. 3 példát említünk. Először is egy pusztán érzelmekre épülő kapcsolat sosem tart sokáig. Jonathan Haidt, liberális amerikai szociálpszichológus arról ír könyvében, hogy a szenvedélyes szeretet, amit akkor érzünk, amikor szerelembe esünk az idő múltával, minden kapcsolat esetében elmúlik. Létrejön azonban az elköteleződött szeretet, amely fokozatosan épül fel az évek során a két fél bizalmán és kölcsönös törődésén keresztül. A jó kapcsolat titka tehát nem a szerelembeesés, hanem a szeretetben való megmaradás. Másodszor az érzelemközpontú szeretetfelfogás a családok tönkretételéhez vezetett. A romantikából kiemelkedő egyénközpontú hozzáállás tovább erősítette a fogamzásgátló tabletta megjelenése és a szexuális forradalom. Nem véletlen, hogy a házasságok a világtörténelem legnagyobb válságát élik. A 60-as évektől kezdve a válások száma megduplázódott, a házasságkötés nélkül együtt élők száma meghétszereződött. A házasságon kívül született gyerekek aránya pedig az összes gyermek 1/20-áról 1/3-ára nőtt. Harmadrészt, ha a szeretet kizárólag érzelmi közösséget jelent, onnantól a házasság is bármit jelenthet. Ha ugyanis a szeretet puszta érzelem, akkor milyen alapon korlátozzuk a házasságot csak ellentétes neműekre? Vagy tovább is mehetünk, ami ma még újdonságnak hat, csak felnőttekre, vagy csak olyan személyekre, akik nem állnak egymással rokonsági kapcsolatban. Miért ne hívhatnánk ezeket is házasságnak? Ezt gondolhatta az a New York-i szülő is, aki 2021 áprilisában azért indított pert, hogy összeházasodhasson a saját gyerekével. Hasonló megközelítéssel élhettek a Beyond Marriage című LMBTQ kezdeményezés szerzői is, amely magában foglalja a poliamória, azaz a többszerelműség legalizálását is. A szeretet tehát nem egy 3 szavas szlogen, hanem az emberi természetre épülő kincs, amiből a házasság és a család is születik. Ne hagyd, hogy eltorzítsák! Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.